egészen más az életstílus, a napi ügyintézési rutin, hogyha egy nagy amerikai városban laksz, mint például New York, vagy egy ilyen kisvárosban, mint Boca Raton, itt Floridában, a csendes és nyugodt Floridában. Amikor New Yorkban voltunk, akkor például béreltünk egy autót, és akkor tapasztaltuk meg, hogy ott annyira jó a tömegközlekedés, hogy teljesen felesleges autóba ülni. Gyakorlatilag metróval bárhová eljutsz percek alatt, és tudsz ügyintézni, bevásárolni. Itt Floridában a tömegközlekedés az nincs úgy kiépítve, itt is van buszos közlekedés, de kevesen használják, ritkábban jár. Úgyhogy itt gyakorlatilag A-ból B-be úgy jutnak el az emberek, hogyha autóban ülnek. Van ugyan tömegközlekedés, mégis a többség inkább autóba ül, pedig a buszokra, buszmegállókra nem lehet panasz. A mi kisvárosunkban egyébként elektromos busz és kis troli is közlekedik. Van egy telefonra letölthető applikáció, amin keresztül megtervezhetjük az utazásunkat. Segít elnavigálni arra a helyre, ahová menni szeretnénk. Mutatja a legközelebbi buszmegállókat és persze az időpontokat is, hogy mikor jön a busz. A troli ingyenes, de csak a fő utcán halad végig. A busz is ingyenes, és az már nagyobb távokat tesz meg, összeköt a többi az egész megyében közlekedő busszal. Fel lehet rászállni kerekesszékkel, babakocsival, van rajta biciklitartó, és a legtöbb buszon ingyenes wifi is. Itt most épp áll a busz a megállóban, és várja az utasokat. És mivel sokan nem a tömegközlekedést választják, hiába a rengeteg soksávos út, a reggeli csúcsban dugó van, és akkor is, amikor hazafelé tartanak az emberek a munkából. Éppen ezért, mert mindenki kocsival közlekedik, ugye nagy távolságok vannak, meg hát meleg is van, kényelmesebb autóval közlekedni, jóval nagyobb úthálózat van. Ebben a 98 ezer lakosú városban, ami nagyjából egy Székesfehérvárnak felel meg, tehát egy vidéki magyar város nagyságának, itt például két autópálya felhajtási lehetőség is van, az egyik fizetős, a másik az ingyenes autópálya. Mivel mindenki kocsival közlekedik, a 18 éves fiatal és a 95 éves idősebb is, ezért nagyon kell vigyázni a közlekedésnél, mert az egyiknek még nincs rutinja, a másik már hát nem olyan jó a reakciója. És az indexet azt nem nagyon használják, úgyhogy közlekedni nehéz itt Floridában. Ebben a videóban épp azt szeretném nektek megmutatni, hogy ehhez az életstílushoz, és mivel itt autóval közlekedünk, ehhez igazodva, itt úgy alakultak ki a dolgok, hogy jobbra-balra az úttól lakóparkok vannak, amik csendesek, ott élnek az emberek. És hogyha ügyintézni szeretnének, iskolába mennek, dolgozni mennek az emberek, akkor beülnek az autójukba, A-ból B-be kocsival mennek el, a nagy távolságok és a meleg miatt is. Na de nézzük meg, mit nyújt a kényelmes otthonon túl a lakóknak egy lakópark. Vannak például a postaládák, és akkor a postás oda dobja be a leveleket, és általában így a lakóparkokban van egy főház, ahol például születésnapi bulikat lehet rendezni, és aki itt lakik, az ugye bejön ide, és használja a medencét és a fitnesst. Ezért biztos, hogy nem kell autóba ülni és kimozdulni, tehát itt lehet úszni egyet, vagy sportolni. Na, havonta is szokta jönni a kerteskedés, és a sokszék. Rengeteg szék, aki takarít a tető, a beton, a padló, szóval a szerlátó ilyen pörgösen, a szer ilyen szép a szék. Hát ez a pozitívum a lakóparkoknak, hogy odafigyelnek arra, hogy mindig rendben legyen a környezet. Van egy havi rezsi, de attól kapsz egy csomó minden, hogy szép legyen a kert, tiszta. Kapsz szolgáltatásokat, igen. Például itt most látom, hogy lemossák a tetőt. Itt is van teniszpálya, szóval most nem szóval hát. Egy medence, konditerem, ez a... minden van. Igen, tehát, hogy egy lakóparknak megvan a kényelme,
vannak dolgok, ami miatt nem kell kimozdulni. Mert például van egy mini játszótér, akkor a gyerekkel oda mész játszani, csak kisétálsz a házból. Van fitnessterem vagy medence, akkor azért nem mész ki a városba, nem ülsz autóba. A lakóparkoknak nagyon nagy pozitívuma, hogy bizonyos kényelmi szolgáltatások járnak vele. Például medence vagy fitness, sportpályák, játszótér, és azok miatt akkor nem kell kimozdulni. Ha sportolni szeretne, aki itt lakik, akkor az megoldja itt helyben. Nem kell autóba ülnie. Viszont, hogyha ügyintézni szeretne, vagy vásárolni, akkor biztosan be kell ülnie a kocsiba, és kimenni a bevásárlóövezetekbe. Itt lehet akár születésnapi bulikat is tartani, és mindig van egy kis főház, ahol van mosdó, WC, és akár be is lehet menni egy picit hűsölni. Általában a főházakban van a fitness is, ahol lehet sportolni. Sok lakóparknál van víz, egy kis tó, ahová ki lehet menni a például a kutyával sétálni, vagy a gyerekekkel. És hát azok igazán szerencsések, akiknek ilyen tóra néz a lakásuk. Aki itt lakik, lejön a lakásából, beül a kocsijába, és akkor itt a kijárat. Már is láthatjátok, hogy elhagyjuk ezt a lakóparkot. Akkor kiérünk a főútra. Van egy kis kivezető út, itt a kapu, ugye? Most ki van nyitva. Itt a kivezető út, és már akkor kint vagyunk a forgalmasabb úton, ami elvezet a bevásárlóövezetekbe, iskolához, óvodához, munkahelyekre. Itt indulnak az üzletsorok. És minden van, tényleg a gyógyszertár, az orvos, bárok, fodrász, kutyakozmetika, természetesen lehet venni élelmiszereket, ügyintézni, lakberendezési üzlet, telefonszaküzlet, amit itt látok. Ez itt egy Aldi. És ha már kimozdulunk a lakókörnyezetünkből, a lakóparkokból, akkor ilyen bevásárló övezetekben tudunk ügyintézni, szórakozni, vásárolni, kikapcsolódni. Látjátok, itt Bokaraton központjában is kutyát sétáltatnak az emberek, ülnek a bárokban, koktéloznak, beszélgetnek, akár üzleti tárgyalások, akár csak egy baráti beszélgetés, egy kávé vagy egy koktél mellett. Ez mind itt történik, a lakóövezeteken kívül. Ma nekünk az autónk regisztrációját kell megújítani, ez kötelező évente, két évente, mert ha nincs regisztrációs matrica az autódon, a rendőr megbüntethet és leveheti a rendszámtáblát. Ezt mi most személyesen intézzük el, Alberto mindjárt beáll a sorba, ami látjátok itt sem rövid. Nagy volt a sor, mennyi idő alatt intézted el? 15-20 perc. Igen, ez igaz. Lehet ugye online is, de ha már erre jártunk, akkor elintéztük. Köszön van így, szóval nem nagyon kell, nem? Nem kellett sokat várni. Látod, ennél 15 perc, ez nagyon gyors. És szóval lehet ugye egy évre, meg két évre választhatsz. Bár a lehetőség egy év, ami egy évben 6 valamennyi, vagy lehet két év fizetni, ami 90 valamennyi. És akkor a rendszámra kell ráragasztani a kis sárga regisztrációs matricát. Szóval ilyen kapsz ez a matrica, ami levenni kell, ami van, és rakni kell a súly. Ennyi. Tankoláskor nem kell bemenni az üzletbe, hanem a kútnál kártyával fizetünk. Majd a gép megkérdezi, hogy kérünk-e számlát, vagy autómosást, és utána már rögtön tankolhatunk is. A számláinkat mi online fizetjük, nem érkezik csekk a postaládánkba, és így nincs is postai sorbanállás. Postára csak akkor megyünk, ha levelet, képeslapot vagy csomagot adunk fel. Innen lehet dobozokat venni, hogyha csomagot szeretnénk küldeni. Tehát magunknak is feladhatjuk a csomagot, itt van hozzá az automata. Kártyával lehet fizetni. Vannak dolgok, amiért nem kell sorban állni, itt levelet lehet bedobni. Itt is vannak a csomagfeladáshoz dobozok.
Gyere, nézzünk fel. Ezek itt ajándékutalványok. És itt van a képeslapos állvány. Nézhetünk karácsonyra már képeslapot. Ez egy érdekes dolog például, banképület, és nem feltétlenül kell bemenned, hogyha ügyintézni szeretnél, tudsz időt spórolni azzal, hogy itt kint megállsz az autóddal, ahol az automaták vannak, és tudsz kommunikálni a bent lévő dolgozókkal. Elmondod, hogy mit szeretnél, ő pedig egy ilyen vákumos csőrendszeren keresztül elkéri például mondjuk a bankkártyádat, elvégzi, amit kértél tőle, és ugyanazon a csőrendszeren keresztül visszajuttatja hozzád a bankkártyát. Magyarán elvégzi a munkát, és neked nem kellett bemenni a banképületbe. Ez már itt a gyógyszertár is. Ahogy láttátok a banknál, ez a külső ablakos ügyintézés, ez itt is működik. Itt van a kis bejárat, most éppen nincs ott autó az ablaknál, de hogyha odaállna, akkor ott kérhetné magának a gyógyszerét. Ha elmegyünk orvoshoz, akkor a receptet nem a kezünkbe kapjuk, hanem az orvos összeköttetésben van a patikánkkal, a számítógépes rendszeren keresztül. Megkérdezi, hogy melyik esik neked útba, melyikbe szeretnél menni, és oda el fogja küldeni, hogy melyik gyógyszerre van szükséged. A patika küld egy SMS-t, amikor elkészült a te kis csomagod, és már mehetsz is érte. Vagy átveszed a külső ablaknál, vagy pedig bemész. Itteni patikák azok nem csak gyógyszereket, vitaminokat vagy krémeket árulnak, tisztítószerek, kozmetikumok is vannak, játékok, édességek, lehet kapni képeslapokat, üdvözlőkártyákat, szemüvegeket, babáknak dolgokat, női, férfi kozmetikumokat. Nagyjából egy otthoni drogeri márthoz tudnám hasonlítani az itteni patikákat. Ott a hátsó részben van egyébként maga a gyógyszertári rész, ahol gyógyszerészek dolgoznak. Tőlük lehet ugye kérni a gyógyszereket. Itt a patikákban rengeteg gyógyszer vehető le a polcokról. Azért, mert sokan nem tudják megfizetni az orvost, főleg azok, akiknek ugye nincs biztosításuk. Gyógyszerek, vitaminok egyébként nem csak a patikákban vannak, hanem a szupermarketekben is. Ott külön sorokban találhatók meg ezek a készítmények, és dolgozik ott gyógyszerész is. Így néz ki a gyógyszer, amit átveszel a patikában. Rajta a recept, a leírással, hogy hogy kell szedni. Egy ilyen kis csomagocska bezárva, ott van benne a tabletta. Ez a mi kisvárosunk egyik kulturális központja, ahol sportfoglalkozások, szakkörök vannak, nem csak a felnőtteknek, hanem a gyerekeknek is, tehát például kézműves foglalkozások. Tanulhatnak, sportolhatnak, vannak jógaórák, spinning, és idősebbeknek is, a nyugdíjasoknak is hasznos időtöltési lehetőség. Ez itt az oldalsó bejárata a kultúrháznak, itt vannak a fitness órák. Tartozik hozzá egy játszótér is, amit éppen felújítanak, és a hozzátartozó röplabdapályát is éppen most korszerűsítik. Ez a városi újságunk, amit havonta egyszer bedobnak a postaládába, ebből tudjuk meg, hogy mi várható, például mikor lesz a hétvégi piac, milyen programokat terveznek a városban. Ezek itt kuponok a fogorvosokhoz, polgármester mondandója, vannak receptek is, mert hogy ugye jönnek az ünnepek. Itt vannak a programok, például a könyvtári nyitvatartás, meg hogy ott milyen szakkörök, foglalkozások lesznek, zenés rendezvények, persze képek a város életéből, fesztiválok, kiállítások, nyílik egy új takós étterem,
csúrosz is lesz, nagyon jó. Koncertek, a helyi üzletek hirdetései, és hogy mit tervez a város 2020-ban, milyen felújítások lesznek, mik épülnek majd. És akkor itt mutatják be, hogy a közösségi házban milyen órák vannak, mire lehet menni a helyi lakosoknak kedvezményes áron, gyerekeknek ugye kézműves foglalkozásokra, akár farmer festésre is, és vannak fitness órák, jóga, step aerobik, lehet menni röplabdázni, a szülők elmehetnek randizni, és ott hagyhatják a gyereket foglalkozásokon, a hétvégi piac, szóval rengeteg dolog, amire lehet menni kedvezményesen. Zumba is van. Ez egy társasházas lakópark, látjátok, és ott a kapuja, a kijárat, tehát hogyha valaki itt lakik és szeretne elmenni ügyintézni vagy vásárolni, akkor onnan kijön az autójával, és elmegy a közeli bevásárlóközpontba. Amit én nagyon szeretek a bevásárló övezetekben, hogy arculatuk van. Tehát például itt látjátok az épületen, hogy bézs és barackos színeket használnak, az árnyékolók zöldek, ettől nem térhetnek el az üzletek. Tehát nem lehet az, hogy az egyik az lila bejáratos, a másik sárgára festi, a harmadik meg kékre, hanem megvan az arculat, az egységesség, és ez olyan elegánssá teszi a dolgokat. És jellemzően semmit nem hanyagolnak el, rendben vannak a burkolatok, mindig van kihelyezve kuka, padok, ahova le lehet ülni, hogyha valaki elfárad a bevásárlásban. Tehát még itt is megvan úgy egy bevásárló övezetnél is csinálva, mintha egy parkban lennél. Tényleg az a jellemző, hogy minden területnek van gazdája, nincs semmi elhanyagolva. És ha már kimozdulsz az autóddal a lakóövezetedből, akkor természetesen nem csak ügyintézni és vásárolni mehetsz, hanem gyönyörű parkok is vannak. Általánosságban a lakóparkokban is megvannak ezek a dolgok, tehát ott is van kisebb játszótér és sportpályák, láttátok. De ha neked ahhoz van kedved, hogy kimozdulj, akkor elmész egy ilyen szép kis parkba, és akkor lehet használni a játszóteret, a sportpályákat, teniszezhetsz, kosárlabdázhatsz, és akár grillezhetsz is. És itt a helyi tűzoltóságnak az épülete. A parkokban általában vannak ilyen kis utak, ahol lehet futni, sétálni, görkorizni. Látjátok, ott egy fasétány is van, be lehet sétálni az erdőbe, szétnézni, kikapcsolódni. A parkban egyébként esténként színházi előadások, koncertek vannak itt egy szabadtéri színpadon. És rengeteg nyitott bár, étterem és kávézó. Nézd, milyen szép ez a kanapé. Annyira szép bútorok, meg lakberendezési tárgyak vannak, a csillárok. Benézzünk? Menjünk benne. Mérj nyugodtan anyagok. Fogni, amit akar. Itt nem szól rád senki. Nem, mert...
Az üzlet nagyon luxusnak tűnik, mert gyönyörű holmik vannak, ízléses, elegáns dolgok. De hogyha megnézitek az árakat, teljesen megfizethető, $16 egy ilyen tányérkészlet például. És ugye jön a Thanksgiving, az ünnep, ilyenkor szeretünk szép, megterített asztalnál fogadni vendégeket. És persze már karácsonyra is lehet válogatni dolgokat. Mary, how do you like this? Hmm? Gold? Okay. When you say quilt, you're talking... Tadifa? Oh, ezek a pánlat nagyon szépek. Oh, nekünk ilyen pánlat van. Van egy hasonló. Az ülő garnitúra is. Meg ezt a flamingo... Nem? Oh, és még forgatható forgatom, is. Nézzük, lehet mozogni benne. Konfi? $1,000. 300 000 forint. Szóval, igen. Az itteni fizetések mellett ez teljesen nem normális ár, ez nem egy kiugróan magas ár. El tudnál benne aludni, igaz? Jó, hogy ez a amit csinálod, ez a gyertyatartó, ez $279. Egy nagyon különleges. Ez a kedvenced? Nekem is, ez jó, ez tetszik a legjobban. Nagyon jó kis anyaga van. Kényelmes? Igen, mert ilyen memory foam. Ah, olyan kényelmes. Olyan nagy, ne nézd arra! Starbucks az nem hiányozhat egyik bevásárló részből sem. Itt is van egy, és hát ugye tudjátok, őszi szezonban, úgyhogy minden pumpkinos, vagyis tökös. A pumpkinos a tökös. A régi Coca-Cola-s hűtők. Igen. Ó, ez tele volt kúva, amikor a kapitalizmus volt, ez a Merle. Ó, I love this. Ez a regi, you know, a Coca-Cola-nak a kis hűtő. Végre találkozom Elvis-szel. Csak fordul a hátra, nem? Egy BMW. 1957-es. Ez a Purisaps. $950 az elnököt is hazaviheted. Bármelyik Coca-Cola sütőt elfogadja, nagyon jó mindegyik. Ez annyira nagy, hogy itt a hátad is jön. Zsáranyos a maximál. Hol? Ez így volna a szobádba, Mati, nem? Egy ilyen kocsi a maximál. Is it? Oh, piros lampa. Oh, now green. Okay, we can go. Ijesztő arca van. Faceless.
hol?